Na, hát kedves néninkém, mivel nincs mit bevallani, be is fejezhetjük az adóbevallást. Jaj, Istenem, te kedvesnek lettem. Ugyan. De bizony, aranyosú. Én meg ilyen fejbe jöttem be a hivatalba. Jó van, aztán miért? Régen, amikor ez csak előjáróság volt, így a koromban bántam az emberre, hangoskodtak, és ez én egyszerűen megszóltam négy. Azok az idők elmúltak nénikém, hogy a lakosság, hogy úgy mondjam, az emberek szolgálatában állunk. Na, tessék aláírni. Igen, mit írjak alá? Ezt a papírost nyitni. Leszem jó, van, csak ne kiabáljon. Jaj, nehogy is kiabálok nénikém, hogy írja alá. Aztán mit írjak alá? Hát a nevét írja. Melliket. Hogy melyiket? Férnél van. Nem vagyok jelenleg. Akkor írja a lánykori nevét. Azt, hogy Dobor Bözse. Akkor is azt írjam alá, már nem vagyok, ja? Nénikém, hatóságot nem érdekli, hogy maga jány, hogy az szólj, csak hogy férnél van, vagy ne. Hogy szólnék, amikor Ja úgy, hát akkor írja oda, hogy férje nevét, és írja mellé a közben. Mellik urami? Meghalt, vagy aki még ele? Még? Hány ura volt magának? Kettő? Ha miért lett volna kettő, amikor egy volt? Az előbb minek mondta, hogy kettő volt? Hát mert igazság szerint kettő is volt. Jaj, ne szégyenlősködjék már! Most akkor egy volt, vagy kettő volt? Egy volt, aki hites. Szóval egy volt, akivel törvényes házasságban éltek. Na, csak hogy itt tartunk akkor. Annak a nevét írja oda. Melliket? Mert az egyik volt hites, a másik meg csak úgy volt. Hogy csak úgy volt? Ha nincs, hogy csak úgy volt? Hát mi volt? De volt! Úgy volt, hogy csak úgy összeállt. Szóval nem törvényes házasságban éltek? Lehetett volna törvényes, csak ő nem akart velem megesni. Hogy az a kecsárvány? Hát akkor írja oda a volt férje nevét, aki meghalt, és akit ő maga ötmegy, na! Hogy az első hites uram az nem volt meg. Nem? Nénikém maga nem ősz fel! Másik uram, tu vagyok közvegy, aki nem hites. A hites főválva! Az, hogy az a gazember, az a deppes, az a ripő. Nem fontos, nem fontos! Külön élnek? Dehogy kér, együtt élek azzal a ganaj. Nénikém milyen szavakat itt nem lehet használni. Na szóval. Együtt él azzal a ganajjal, akarom mondani, az első hites urával? Együtt, de nem jó. Tessék elhinni, hogy ganaj egy ember az. Hogy hívják? Dombor Bözse. Tisztelik már! Meglátjuk elő! Meglátjuk elő! Az első hites urál! Mi a neve? Nemes Király Antal! Na végre! Akkor itt tartunk, akkor annak a nevét írja oda, és menjen szépen haza! De nem baj, hogy az első hites urammal nem vagyok megesküdve. Úgyhogy amíg a raketnek ajánlja össze, meg mégiscsak elváltam tőle. Hogyan? Békiben! Nem azt kérdeztem, nem azt kérdeztem! Törvényesen van, hogy szétmentem! Törvényesen nekem, törvényesen csak ne kiabáljon! De hát doktor, hogy elvár? Még aláíratja, hogy Nemes Király Antal névre! Ja, akkor nem vagyok Nemes Király Antal! Hát a lényeg! Mert amióta megoldottuk a dolgot, aztán a második uram! Hát a kivalad maga össze magad, rád! Halad a sereganyag! A második! Hát nem most mondtad, a második ura elhúz! Az első uram volt, meg nem a második! Aminek mondtad, hogy más hites urával él! A második férjem volt nekem az első hites uram!